Atya, a Fiú és a Szentlélek nevében. Amen. Bízunk Jézus Krisztus kegyelme, az Atya Isten szeretete, és a Szentlélek egyesítő ereje legyen mindnyájatokkal. És a te lelkeddel. Jós Arnold mestert, mosolygót, a paradicsomot megálmodó Arnoldot, Kossuth-díjas, Munkácsi-díjas grafikus művészt, a nemzet művészét temetjük. Gyászjelentésében jelzik, hogy mély fájdalommal tudjatjuk mindazokkal, akik ismerték, szerették és tisztelték, hogy a Tordán született szeretett testvérünk, édesapánk, nagyapánk türelemmel viselt betegsége után életének 86. esztendejében 2015. január 22-én az angyalokkal kísérve hazatért megváltó Urához. Hazatért. A mi hazánk a mennyben van, mondja az egyik is énekünk. Bár itt élünk földön, mert ez az a küzdőtér, amelyen helyt kell állnunk, ez az a hely, ahol be kell mutatnunk magunkat a világnak, ez az a hely, ahol helytállva az örökké valóságra méltók leszünk. Temetjük tehát a mestert fájó szívvel, a hosszú élet hálaadásával, az örökké valóság reményében. Istenem, örök atyám, szent kezedbe adom lelkem, légy jóságos bírám, engedj haza országodba engem. Jó atyám, teremtőm, Istenem, visszahívtál hozzád vágyik lelkem. Nagy hatalmadért hódolat illet téged, atyai kezed a bajban óvott védett. Istenem, örök atyám, szent kezedbe adom lelkem, légy jóságos bírám, engedj haza országodba engem. Szent Fia Istennek áldott Krisztusom, végső szavam színed elé jusson. Ki meghaltál értem keresztfádon, égi hazámat tőled hittel várom. Istenem, örök atyám, szent kezedbe adom lelkem, légy jóságos bírám, engedj haza országodba engem. Szent Lélek Úristen, mindig a jóra hívtál, most se adj el, mikor rám a megnyílt sírvár. Oly sokszor vigasztaltál gondban vészben, üdvösségemet ma tőled újból kérem. Istenem, örök atyám, szent kezedbe adom lelkem, légy jóságos bírám, engedj haza országodba engem. Adj, Uram, áldott nyugodalmat hívednek, engedd örök fényét látni fönn a mennynek. Istenem, örök atyám, szent kezedbe adom lelkem, légy jóságos bírám, engedj haza országodba engem. Jézus üzenetét halljuk meg ma ebben a fájdalmas, nehéz, de hálatelt órában. Az Úr legyen veletek! És a te Evangélium Szent János könyvéből. dicsőség neked, Isten. Az utolsó vacsorán Jézus így búcsúzott tanítványaitól. Ne nyugtalankodjék szívetek. Higgyetek az Istenben, és bennem is higgyetek.
Atyám házában sok lakóhely van. Egyébként mondanám-e, hogy elmegyek és helyet készítek nektek. Azután elmentem és elkészítettem a helyet, ismét eljövök, és magammal viszlek titeket, hogy ti is ott legyetek, ahol én vagyok. Tudjátok jól, hová megyek, ezért az utat is ismeritek. Tamás megjegyezte, Uram, azt se tudjuk, hová megy. Miképpen ismerhetnénk az utat? Jézus így válaszolt, én vagyok az út, az igazság és az élet. Senki se jut az Atyához, csak én általam. Ezek az evangélium igéi. Áldott téged, Krisztus! Drága barátaim, testvéreim, búcsúzunk. Az Ószövetségi Biblia már a kezdet-kezdetén, a Genezis könyvében beszámol az ősbűnről, az első ember Isten ellen elkövetett lázadásáról, és ennek a lázadásnak minden következményéről. Kiűzettünk a paradicsomból. Ez példázza mindennapi életünk az első testvérgyilkossától napjainkig. A fájdalmak, az átélt harcok, a háborúk, a testvérgyilkosságok napjaig, és a drámaian átélt harcok, amelyek saját lelkünk mélyén is egy vívódás a jó és a rossz, az igazság és a hazugság, a bűn és az élet értelmével. Miért? Mert egy küzdő ember áll itt a paradicsomon kívül, abban a társadalomban, amely olyan nagyon sokszor maga is a romlást hordozza magában, nem különbít, akik az első bűnt a Biblia szavai szerint elkövették. Volt egy művészünk, akit ma fájdalommal és megilletődve temetünk el. Volt egy Gros Andorunk, aki ellent mondott ennek a megromlott emberi világnak, és megénekelte nekünk a részkarcaiban, grafikáiban azt a világot, amelyről Izaiás próféta jövendőlt a messiás időkre vonatkozóan, és látomásaiban azt mondta, akkor majd a farkas együtt lakik a báránnyal, a párduc a gödöjével, a borjú és az oroszlánkölyök békésen együtt lakozik, és egy kisgyermek terelgeti őket. Valahogy ennek a messiás időknek jelenlétét sejtette meg mindig Gros mester látomásaiban. A virágillatos paradicsomi kerteket, az énekes madarakat, a békehimnuszaikkal, a boldog emberek önfelett, hiánytalan örömét, amelyből kiszorult minden erőszak, minden csalás, csalódás, ármánykodás, ahol a háborúk áldozatai helyett magát a háborút temették el egy beláthatatlan mély sírgödörbe. A mester egy paradicsomi állapotot idézett, vagy álmodott meg műveiben, itt a mi világunkban, amely bizony sajnos mégis csak romlott, de ő tisztának szerette volna látni. Milyen látásmód volt ez a Gros Arnoldi? A valóságból kiemelkedő, az események fölé kerekedő, az Izaiás proféciájában megjelölt gyermek látomása, amely napjaink drámai valósága helyett egy mindannyiunk által álmodott, vágyott vagy remélt jövőt szemlél. Gros mester látomása, látásmódja minden rontást, minden rosszat Isten eredetileg jónak teremtett világából, a megromlott világból mégis kiűzte. Ez a perspektíva csak azoknak adatik meg, akik a hegyek csúcsáról, talán éppen az erdélyi hegyek csúcsáról tekintenek le, vagy éppen a templomok harangtornyának magasából szemlélik az eseményeket és történéseket. Ez a mester az elhunyt immár,
egy ma már még magasabb pozícióba került, amelyet jobb hiány égnek, meg mennyországnak szoktunk nevezni. Magasból tekint ránk, figyel minket, mosolyog ránk, és rajzolgatja az örökké valóságban műveit, ahonnét mindent jobban átlát, mint itt a földön, mindent jobban átfog, mert az Úr megmutatja neki a világ egészét, talán inkább a jót, mint a rosszat. Köszönjük mosolyát, huncutságait, és kívánom, hogy eljusson oda abból a új paradicsomba, oda, ahol a madarak, a kis papagájok helyett immár angyalok kórusa zengi a végtelen alleluját. Arnold mester, béke veled, nézz ránk az örökké valóságból. Tisztelt gyászolók, kedves Gross család, Kobrik család, kedves barátaim! Csodálatos dolog az emlékezés. Most, hogy itt állunk Gross Arnold teteme előtt, most is látjuk, hogy kissé meghajolt tartásából felpillant ránk, és az arcán mindig ott lévő, néha keserű, néha vidám mosolyával itt és most megkérdezi tőlünk gyászolóktól: mind szomorkodtok? Szomorúan válaszolunk neki, de hát Arnold, elmentél, gyászolunk téged. Mire ő, biztosan tudom, így válaszolna, ugyancsak mosolyogva: ne búslakodjatok, ennek így kellett történnie, de ha valóban szerettek engem, úgyis megmaradok. Most Arnold, ez a bűvszó, mert valóban sokan, sok nagy művészt ismerünk, de igazán szeretni kevés embert, kevés művészt tudunk, és kevés az olyan művész, aki a szeretetről kíván művet létrehozni. De te 1967-ben Frank Jánosnak ezt nyilatkoztad: egyáltalán nem vagyok biztos a dolgaimban, csak kísérletezem komolyan. Azzal kísérletezem, hogy a szeretetet hirdessem. Nem is véletlen, hogy a gyászjelentés is a korintusiaknak írt első levélre hivatkozik. A legkiválóbb adomány a szeretet címűre. És nem csak ő hirdette a szeretetet, de személyisége, és most már ejtődjön ki, művészete is szerethető volt, sőt szeretni kellett. A 20. század második fele kataklizmájáteli magyar élete hasonló művészetet is teremtett. Maradva csak a képgrafikánál, a felfokozott drámaiság, a tragédiák balladisztikus feldolgozása, a hétköznapok monoton egyhangúsága olyan művészetet teremtett, mely értékei központjába a felfokozott drámaiságot helyezte, amely természetesen összetartozott a mindig magas szintű technika alkalmazással. És akkor jött Gross Arnold, aki 1953-as diplomaszerzését követően fokozatosan kiemelkedett tájélményei megörökítése folyamából, egyre jobban koncentrálta technika alkalmazását a részkarc felé, majd sokszor nosztalgiákkal is teli tájait, melyekben felfelgyúltak erdélyi ifjúkori emlékei, a szülőváros Torda vagy éppen Segesvár, betelepítette egyre több figurával, állattal, és a tájból sokszor város lett, vagy persze kert. Figurái a flóra és fauna közegében mindig valami álomszerű közegben meditáltak az élet szépségeiről. Gross Arnold nem a groteszk felé, nem a morbid felé vitte szemléletét, és nem is a humor került érdeklődése középpontjába, ahogy én látom, hanem valami teljesen egyéni, ironikus szemléletmód megteremtésére volt képes, amely persze nem nélkülözte sosem a csipkelődést, a finom erotikát, a nosztalgiát, a látomásosságot. Lapjainak motivumokkal zsúfolt világa azonban nem mikrovilágba vitte a nézőt, hanem nagy, szinte a végtelenségig tágított terekbe. Különlegesen megújított térlátás is vezérelte, de mintegy elénk terítette ezt a tághorizontú világteljességet.
Arnold különösen, mikor megteremtette a színezett részkarc világát, abszolút unikummá vált a kortárs magyar grafikában, melyet persze értékelt a külföld is, és születtek meg sikerei Krakóban 1966-ban, majd Ljubljana, São Paulo, Lugano, Új Delhi. Mindent meg tudott csinálni a részkarcban, amit lehet, fogalmaznak barátai. 26 évesen lett először Munkácsi díjas. Ma még, ha valaki ilyen korba kap, gyereknek tartjuk. 38 évesen már másodszor, és jöttek a közönség sikerek. Rómában 65-ben figyeltek fel munkáira, Amerigót ott asszisztálta a kiállításon. Gross Arnold jelenségében az is egészen kivételes és egyedi, majdhogy nem példanélküli, hogy amíg mindig becsülte őt a szakma, a művészek, mindig is ezzel együtt övezte őt a közönség szeretete is. Arra lett képes, amire keresek. Művészileg vitathatatlan értékű munkák kerültek ki keze alól, melyek ugyanakkor folyamatosan elnyerték a közönség tetszését is. Hogyan lehet ezt elérni? Erre is hadd idézzem őt magát. Az a célom, hogy örömet okozzak. Az a célom, hogy boldog legyen, aki a képemet nézi. Elárulom, hogy a Művészek Kertje részkarcomnak a teljes belső címe a Művészek Kertje, a barátkozások országútján. A művészek mindig szerették, és hosszú ideig a művészettörténészek is. 71-ben egy jeles kritikus így ír, ez a művészet több, mint szórakozás, jóval több gondfeledtető, andalító művészetnél is. Solymár István 72-es könyvében így ír, Gross Arnold részkarcai ötvözetei a mesteri megoldásnak és a naív gyermeki képzeletnek. Gross Arnold színes részkarcai ajándékok és vigasztalások. Kovalowski Márta 74-ben. Gross kompozíció nem fejeződnek be a papíron, és nem is ott kezdődnek. A vége érhetetlen csipkerajzból a keret csak egy kis felületet metsz ki, de rajta túl ugyanilyen gazdagon folytatódik a szövevény. A ragyogó grafikai mappában az előszó így fogalmaz, groteszk és költői, fantasztikus és reális, idő meg tér fölött lebegő és földhöz kötött hétköznapok és csodák zajlanak Arnold részkarcain. Ám kétségtelen, hogy talán mindannyiunk számára máig hatolóan talán az a megnyitó a legfontosabb, melynek fogalmazója így kezdte szavait. Megpróbálok néhány szót szólni, mielőtt Arnold új kiállítását átadnák a forgalomnak. Ő ugyanis 20 éve a barátom. Én mindig irigyeltem ezt a vidám mesebazárt, amelyik mint a teljes és szomorú tükörképe lenne valaminek, ami a szemem láttára lassan kialakult. Mert hogy bennem sokkal kevesebb a békesség, mondja, de jó lenne, ha több volna, és kevesebb a bizakodás, mint Arnoldban. Ezért is élveztem egy újabb, de ismerősnek tűnő munkáját, rossz kedveimet gyógyították rögtön. Nos, ez a mentalitás, ez a rossz kedv nem véletlen. Aki elmondta, már 2 év múlva meghalt. Arnold viszont még élt majdnem 4,5 évtizedet. A megnyitót, mint az közismert, Kondor Béla tartotta. És megnyitója után elindították a Dürer teremben a kisvasutat, sárga és piros kocsikkal egy körben, melyen belül ott állt Gross Arnold kockaépítménye, melynek lapján a művész Virág és játékvonat című művének más és más színű levonata volt látható. De kétségtelen, Arnold játékvonatai és ásványgyűjteménye környezetében, a maga által teremtett univerzumában, művészetével magányossá lett. Nem baj, ha valami szép, állította, de indulatosan reagált arra, hogy a rút vált uralkodóvá. Művészeti eszményei és a kortárs művészet gyakorlata elvált egymástól, és ez benne is feszültségeket indukált. Ő továbbra is Rembrandt, Dürer, Van Eyck művészetét tartotta etalonnak, nagyra becsülte néhai főiskolai mesterei közül Hinz Gyulát, Koffán Károlyt, Konessy Györgyöt, Barcsay Jenőt, és mindenek fölött idősebb kortársai közül Szabó Vladimir tartotta legtöbbre, miközben úgy érezte, rossz irányba halad a művészet változása. Személyét, művészetét sokan szerették, nagyra tartották, Mándi Ivántól Szentkuti Miklósig, de ezzel együtt úgy érezte, hogy őt méltatlanul kiszorítják a művészeti életből, noha a munkái iránti érdeklődés töretlen volt. Szegedi kiállítását, az Ipanszti Múzeumbeli kiállítását, a 80. születésnapja alkalmából a Természettudományi Múzeumban rendezett kiállítását
10 000-ek látták, ami teljesen egyedülálló a kortárs művészet világában. Nem sok barátja volt a sok tisztelő mellett, az volt bőven, de örült annak, hogy Gajzágos Sándorral sok közös kiállítást rendeztek, és mindig nagy volt az érdeklődés. Ez gyógyír volt, de időközben rossz ízű kritikák is napvilágot láttak. Kossuth-díját későinek tartotta 95-ben, pedig 66 éves életkora például azt mutatja, hogy jóval fiatalabbként részesült e magas kitüntetésben, mint sok jeles kollégája. És a nemzetművésze kitüntetés odaítélése a közelmúltban nagyon jó hír volt számára, de sajnos kicsit későn jött, igaz, korábban nem tudott jönni. Gross Arnold művész volt, nagy művész volt, de Gross Arnold egy jelenség volt, egy olyan egyedülálló jelenség, aki ebben a hektikus és frusztrált, vitatkozó és feszült világban és művészetben mindig ki tudott törni az alpári hétköznapok gondjaiból, hogy legalább a művészetet a nemes, emelkedett és tiszta eszmények világába emelje. Így aztán Arnold a furcsálodi szomorúságunkat és fájdalmunkat, ahogy itt állsz közöttünk, és mosolyogva kitekintesz körbe, és felteszed a kérdést, hogy miért is gyűlt köréd ez a sok ember, csak egy lehet a válaszunk. A kivételes ember, ami te voltál, a maga egyedülálló voltával nagyon fog hiányozni nekünk, még ha vigaszunk is lehet, részkarcaid, munkáid, képeid, rajzaid, csodálatokkal teli univerzuma, melyek örök időkre hirdetik a szeretet erejét. Fájdalommal búcsúzunk a Magyar Művésztársadalom és a Művésztársadalom szervezetei nevében, a Széchenyi István Művészeti Akadémia nevében, a Magyar Művészeti Akadémia, a Magyar Alkotóművészek Országos Egyesülete, a téged szeretők és tisztelők sokasága nevében. Apró pillanatokról szeretnék beszámolni, és köszönöm a család megtisztelő bizalmát. Abban a szerencsében volt részem, hogy többször fölmehettem Gross Arnoldhoz. Először akkor, amikor egy interjút készítettem vele. A telefon, amikor megszólalt, amikor ajánlással kerestem, így szólt, sokan tudják nyilván, haló, vasedény. És aztán az ismerős, kedves, mindig egy picit játszó, hol gúnyorosan játszó, hol szarkasztikusan játszó hang, hogy akkor jöjjön. És mondom, mit hozzak, Arnold? Magát hozza. És aztán volt egy hosszú beszélgetésünk, ahol ilyen csodákat tudott meg az ember, amit azóta sokszor nyilatkozott, biztos előtte is. És úgy előttem volt, én egy léggömbös utazást álmodtam ebből a beszélgetésből, fölszálltunk a 8. emeleten egy léggömbre, és akkor ott lent ott volt a Tordai Gross Károly udvara, 2 kisfiú játszott az udvaron, az ablakban pedig festett angyalok száradtak, az édesapja festményei. Aztán ez a fiú 17 évesen átjött a határon, Nagyváradról, és egy nyugággyal közlekedett a saját elmesélése szerint. A Lendvai utcába például láttuk fölülről, ahogy vitte a nyugágyat, mert mindig másutt aludt, ahogy mesélte, és ez a nyugágy mindig alkalmas volt. Azóta is eszembe jutott sokszor, hogy mekkora ötlet, és ez az 50-es években. A másik pillanat, amikor azt mesélte el, hogy a vonatok. Mert amikor fölvette ezt a telefont, már azt ott láttam a lakásban, az egy vonat volt, egy mozdony teteje. És mondom, de hát honnan a vonatok? És akkor elmesélte, hogy mi ez a vágy, a mozgó, kicsi játék is,
szerkezet is, gyönyörű is. Ez volt az egyik, a másik meg az ásványok. Illetve nem is másik, hát sok minden volt ott, Paprika Jancsik. Nálunk minden karácsonykor megszólal föl kell húzni egy kis üveges tavat, a tavon pedig elkezd korcsolyázni egy üveglapon két színes hóember. Ezt az unokáim Arnoldtól kapták, pontosabban én kaptam, és aztán odaadtam nekik, és az egyik évben elfelejtettem kirakni a fa alá. És azt mondták, hogy a gyerekeim, akik már nagyobb, úristen, hol vannak az Arnold hóemberei? Nem táncol senki. Amikor dél lett, azt mondta, most átmegyünk ebédelni. Eljön velem a statisztikába. Vele szemben volt a Központi Statisztikai Intézet. Átmentünk az ebédlőjébe, akkor régen még. Azt mondta, figyelje meg, mindig van palacsinta. És én imádom a palacsintát. Aznap nem volt palacsinta. Mágiarakást ettünk, és azt mondta, olé, hát nem baj, akkor mágiarakás. Aztán a másik kifőzdébe is elmentünk, akkor már nagyon lassan, nagyon csöndesen, de ott is, vagy hárman ráköszöntek, és nem csak a kiszolgálók, hogy mester, jó étvágyat. Amikor kiment a szobából, mindig fütyörészett. Kiment az erkélyre megetetni, akkor a 2 papagáj volt, és egy pinty még a régi fészek aljából, ahogy mesélte. Ott is fütyörészett. És mondom, mit fütyül Arnold, olyan ismerős. És akkor mesélte el a Csoda Milánóban a nagy vágyat és álmot és örömöt, a mozit. És aztán sokkal később tudtam meg tőle, hogy az édesapjuk egy vetítőt ajándékozott egyszer ennek a 2 kisfiúnak ott Tordán, és a mozistól megkapott filmeket vetítették. És ez a nagy imádat, ez akkor tért vissza, amikor moziba járt Pesten. És egy alkalommal, azt hiszem ezt talán 53-at mondott, 1 évig nem járt a főiskolára, és akkor Szentendrén dolgozott valami laktanyában. És azt mondja, ebédeltek, és valami kenyeret tördelt ott az ablakba, és megjelent egy galamb, egy fehér galamb. Kitolt egy deszkát, ezt is úgy imádtam, a kreativitását, ami, hát az, hogy a művészete kreatív volt, ezt Feledi Balázs elmondta, sok mindent elmondott erről, de én ezeket az apró, pici, otthoni kreativitásokat, hogy lógott a telefondrótja, de azt mindig ilyen nagy, ügyesen így félredobta, nem botlott meg akkor, még hál' Istennek benne. Na és kitolta a deszkát az ablakon, rászórt kenyérmorzsát, a galamb rárepült, és behúzta a deszkát. És az övé lett egy kicsit ez a galamb. Megszeretgette. Annyira, hogy a barátja, aki motorral hozta be Pestre, valami kosarat szerkesztettek, és behozták a galambot, aztán majd itt engedte el. De ez a barát valamiért ilyen izgatott volt aznap, és azt mondta, hogy Arnold, menjünk moziba. És közel volt legközelebb a május egy mozi, itt az akkor Mártirok útja, most Margit körúton, és egy Döszika filmet vetítettek a Csoda Milánóban. És azt mesélte el, hogy azóta ezt a filmet, ha nem 100-szor, akkor egyszer se látta, tudja minden jelenetét. Ez nekem is egy kedvenc filmem, idéztük sorra a kisfiút, az édesanyját, aki aztán galambot ajándékoz, és ez a galamb minden kívánságot teljesít. És ami a csodához tartozik, olyan jó, hogy megszólalt a harang most. A csodához tartozik, és az Arnold csodáihoz,
hogy ezt is sokszor elmeséltem már, talán sokan tudják, valahol vett szőlőt, egy zacskó szőlőt. És aztán sok hétre rá vett egy zacskó körtét. És a zacskók, azok a De Sica filmnek a Csoda Milánóban a plakátjai voltak, és azért használták föl zacskónak, mert Sica helyett siacot írtak a nyomdába, és szétvagdosták zacskónak ezeket. És ő rátalált két ilyen egyforma, ugyanott volt a szakadása, a falán a lakásában ott volt bekeretezve ez a plakát. Egyszer a kiállításán megkért, hogy mondjak pár szót, és annyira szerettem volna valami olyat vinni, ami nagyon az övé. És vittem két marék üveggolyót, és egy nagy marék játszintot, és leszórtam elé a földre, szanaszét gurultak a golyók, és azt mondta, a játszintot gyorsan tegyék vízbe. A Feledi Balázs említette, hogy egy időben eltűnt a művészeti életből. És akkor volt egy nagyszerű tanulmánya Szepesi Attilának, gyönyörű írás, és abba egy verset írt a Gross Arnold műhelyében. Ez a vers aztán bekerült egy albumba 2008-ban. A vers az így szól. Hová lett Gross Arnold, a műtyűrfestő, margaréták és paprika Jancsik mestere? Kitanítja a gyíkokat hegedülni. Rigóktól kitanul filozófiát. Árván vacognak nélküle a madárijesztők, Kóró hegyén, a Katica bogarak, nincs, aki tudná a titkukat, nincs, aki mondaná. Kertek és álmok szerte züllenek, táncos nő száll a hold felé, ablak kitárul, dombon nyüves kutya boklál egymaga. Hová lett Gross Arnold, a műtyűrfestő, görgő kavicsok és harangvirágok mestere? Hová lett? Elmondták itt az előbb, én is ezt gondolom. Ott ül egy felhőn, fütyüli a Csoda Milánóban zenéjét, és azt hiszem, hogy a palacsintát most az angyalok szolgálják fel. Azok az angyalok, akik András fiától tudom, a kórházi ágyán ott ültek az ágya szélén. És azt mondta, hogy hol egy van, hol 3, hol 5, hol 10, azokkal beszélgetek. Isten áldja, és köszönöm, hogy találkozhattam vele, és együttérzésemet fogadják szívből. Köszönhetjük a visszaemlékezéseket. Ha nem ismerhetünk ilyen közelségben Gross Arnoldot most, ezek a kedves szép krónikák szívünkben maradnak, és így is emlékezzünk rá, ő pedig mosolyog ránk, az angyalok ott ültek ágya szélén, a betegágynál, az örökké valóságban pedig együtt énekelnek vele. Mi pedig átvesszük megint az imádság szavát, elparentáljuk őt, de abban a szeretetben, hogy bár a sír mélyére kerül, szívünkben mindig megőrződik. Könyörögjünk elhunyt testvérünkért, a mi Urunk Jézus Krisztushoz. Hallgass meg, Urunk! Kérünk téged, hallgass meg minket! Urunk, aki megsírattad az elhunyt Lázár, töröld el könnyeinket, és az emlékezéssel vigasztald minket, hallgass meg, Urunk! Kérünk téged, hallgass meg minket!
aki halottakat életre támasztottad, ajándékozz meg testvérünket az örök élettel, hallgass meg, Urunk. Kérünk téged, hallgass meg. Aki a bűnbánóknak megígérted a mennyek országát, vezess testvérünket is, a Mestert, az örök élet boldogságára, hallgass meg, Urunk. Kérünk téged, hallgass meg. Minket pedig, aki a Mester, ami testvérünk elvesztésén szomorkodunk, erősíts meg a hit vigaszával, és az örök élet reményével, a találkozás reményében is hallgass meg, Urunk. Kérünk téged, hallgass meg. Elmondjuk az Úr imáját közösen, ez összefog minket, és a mennyei Atyát vezeti a mi szívünket, háladásunkat és köszönhetünket, abban a reményben, hogy bennünk is megmarad, ő pedig az örök életet élvezheti a mennyei Atya jobbján. Mi Atyánk, aki a mennyekben vagy, Szenteltessék meg a te neved, jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Minden napi kenyerünket add meg nekünk ma, és bocsáss meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsájtunk az ellenünk vétkezőknek, és ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól, mert tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség mindörökké. Gyertek érte égi szentek, szent angyalok érte gyertek, körötökbe fogadjátok, Úristennek ajánljátok. Krisztus, aki hazahívta, legyen örök fénylő napja, vegye hívek seregébe, mennyországnak örömébe. Mester majd ezt a kis szentelt vízhintőt is megfigyeli a nagy újítások között, bizonyosan a régi, annak megfelelőképpen jól használható szentelt vizet, amelyen most is Istennek lelke megtisztulására ajánlottuk, azaz a régi kis szentelt vízhintőt fogja felrajzolni az örökké valóságban. Testvéreim, könyörögjünk a mi Urunkhoz. Istenünk, irgalmadba ajánljuk Arnold testvérünket, hogy a világnak meghalva immár neked éljen. Emberi gyarlóságaival elkövetett bűnei töröld el jóságosan, Krisztus, a mi Urunk által. Amen. Most fájdalommal, de hívő szeretettel az örökké valóság reményében jutunk el holttesttel az ő sírjához, de a sír sok mindent elfeled és elfed, az ő szeretetét azonban megőrizzük szívünk mélyén, lelkét pedig az örökké valóság őrzi. Az előtt mennék hazafelé, majd lassítani fogsz, és ott megyünk a város után, vagy buszos
Istenem, figyelj a szómra! Mennyország örömébe figyelnek az angyalok, és az egykoron szegény Lázárral életed legyen mindörökké. Ha bűneinket, Uram, fölrobol, Uram, ki az, aki előtted megállhat? Mennyország örömébe figyelek az angyalok, és az egykoron szegény Lázárral életed legyen mindörökké. Testvéreim, könyörögve kérjük minden atyánkat és az ő Szentelt Jézus. Ő a megfeszített, 3 napon át sírban nyugodott, ezzel megszentelte hívei sírját is. Ez itt a sírba tétel számukra nem csak a test temetése, de növeli bennük a föltámadás reményét is. Akkor testvérök, akik most eltemetünk, békességben nyugodjék mindaddig, amíg majd életre kelted a föltámadás napján. Mert te vagy a föltámadás és az élet. Engedd, hogy a mennyei örök világosságot a te tündöklő arcodon lássa meg, aki élsz és uralkodó mindörökkön örökké. Amen. Elmúlt testvérünk a keresztvíz által Krisztushoz kapcsolódott a mulandó földi életét, megváltók jósága engedje, hogy dicsőséges feltámadásában is részesüljön majd az utolsó napon. Az Úrnál nyugszom örökkön örökké, őt választottam, ott lakom nála. A mi Urunk Jézus Krisztus keresztjének szent jele legyen rajtad. E jelben váltott meg téged a megváltó, e jelben van üdvösségünk. Porból lettünk és porrá leszünk, de Jézus egykor föltámaszt minket az utolsó napon. Testvérem, térj vissza, béke legyen veled. Földből alkottál engem, és testet adtál nékem. Támasz föl, Uram, s megváltom az idők végén. Krisztus föltámadt a halálból, mint elsőszülött a holtak közül. Földből alkottál engem, és testet adtál nékem. Támasz föl, Uram, s megváltom az idők végén. Amint Ádámban mindnyájan meghaltunk, úgy Krisztusban mindnyájan életre keltünk.
Földből alkottál engem, és testet adtál nékem. Támasz föl, Uram, s megváltunk az idők végén. Újhoz imádkozunk újból, a Jézus Krisztus imájával, hogy a mennyei Atya fogadja be országába. Állít a szent angyalok közé, Jézus legyen irgalmas bírája az utolsó napon, a Szentlélek erősítse meg, így már megtisztult lelkében. Közösen imádkozzunk, ahogy ezt utolsó mellett is tettük. Imádkozzunk testvéreim a meghalt hívekért, akik az Úrban hunytak el, hogy bűneiket megbocsájd. Kérünk téged, hallgass meg minket. Büntetésüket elengedd, Kérünk téged, hallgass meg minket. a meghalt híveknek bizalmat ad. Kérünk téged, hallgass meg minket. Imádkozzunk azokért a testvérekért, akiket ez a haláleset fájdalommal és szomorúsággal tölt el. Hogy a szomorúakat megvigasztald, Kérünk téged, hallgass meg minket. és a megtölt hívőeket megerősítsd. Kérünk téged, hallgass meg minket. Az elhagyottaknak vigasztalást nyújts. Kérünk téged, hallgass meg minket. Imádkozzunk valamennyi élő hívő testvérünkért. Különösen azért, akik közülünk elsőként fogja követni elmutatni testvérünket. Hogy minket a szent szolgálatokban megtart és megerősít. Kérünk téged, hallgass meg minket. Hogy szívünk vágyát az örök élet felé irányít. Kérünk téged, hallgass meg minket. Hogy minket a hirtelen és készületlen haláltól megőriz. Kérünk téged, hallgass meg minket. Hogy minket a te békében hallgass. Kérünk téged, hallgass meg minket. Ki a mennyekben vagy, Szenteltessék meg a te neved, jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Mindennapi kenyerünket add meg nekünk ma, és bocsásd meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk az ellenvédkezőknek, és ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól, mert tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség, mindörökké. mennyei atyánk, örök Isten, élők és holtak Ura. Te megkönyörülsz mindazokon, akikről tudod, hogy szűk és jó cselekedeteik által a tieid lesznek. Hozzád könyörgünk most mindazokért, akik csak őszintélnek, azokért is, akik a másiknak örültek. Irgalmadból add meg nekik bűneink bocsánatát, az örök élet boldogságát, Krisztus a mi által. Tér vagy a föltámadás és az élet. Mi bennem minden nyeri az üdvösséget. Szívő lélek a halállal meg nem halhat. Bűne hírhet trónusom elnyerírgalmat. Bocsásd el most, Uram, szolgádat, szavai szerint békességben.
feltámadás és az élet. Ki bennem hiszel, nyeri a bűnösséget. Hívő élet a halállal meg nem halhat. Bűneimet trónusomnál nyer irgalmat. Őt adtad számunkra, csodájára minden népre, hogy fényesítsék az egész világban, mint választott népes dicsőséget. Én vagyok a föltámadás és az élet. Ki bennem hiszel, nyeri az üdvösséget. Hívő lélek a halállal meg nem halhat. Bűneimet trónusomnál nyer irgalmat. Jézus világ megváltója, üdvözlégy élet adója, megfeszített Isten síra, szent keresztet szívem hívja. Jézusat, hogy hozzád térjek, veled halljak, veled éljek. Jézusom, ha jön a végnap, ismerj engem magadénak. Homlokomon piros néved, tied vagyok úgy ítélve. Jézusat, hogy hozzád térjek, veled halljak, veled éljek. Amiben most Gross Arnódot eltemettük, ez a művészek parcellája. Sokan vannak itt poltársai, festők, szobrászok, írók, költők, színészek, olyanok, akik mindeddigben ismerték őt, és most örömmel fogadják az örökkévalóságban. Az ő nevezett emlékkönyve egy utolsó szépséges mondattal zárul. Az emlékkönyv erre a találkozásra is utal. Velünk, akik majd követjük őt, a már ott lévő vele való találkozására, amit egy viszontlátásnak is szoktunk mondani. Az emlékkönyv utolsó versecskéje így hangzik: elválást nem enyhíthet egyéb, míg a viszontlátás reménye. Szoktuk mondani magunknak, amikor elbúcsúzunk, hogy viszontlátásra. Igen, ő már viszontlátja kortársait, így mi reméljük, hogy őt is viszontlátjuk, hogy irgalmas szívvel, szeretettel tudjuk egymást szolgálni a földi létben, jóban, rosszban, megpróbáltatások és örömök között. Ha hülyek maradunk ahhoz, amit annyiszor elhangzott ma itt a beszédekben, az emlékező szavakban, a szeretet, amely összeköt minket, amely nem csak a művészetet, nem csak a művészt, mint ilyet, hanem egymás közösségében a szeretetet ápolja embertársai szerettei iránt. Azért engedtessék meg, hogy most a művészet parcellájában a diakáncot és az üdvözlővet elmondjunk azokért a művészekért, akik ebben a parcellában nyugszanak, mert róluk sem akarunk megfeledkezni. Mi atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a te neved,
jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Mindennapi kenyerünket add meg nekünk ma, és bocsáss meg bűneinket, miképpen mi is megbocsátunk az ellenünk vétkezőknek. És ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól, mert tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség mindörökké. Amen. Üdvözlégy Mária, Kegyelemmel teljes, az Úr van te veled, áldott vagy te az asszonyok között, és áldott a te méhetek bűnöse Jézus. Asszonyunk Szűz Mária, Istennek szent anyja, imádkozzál érettünk bűnösökért, most és halálunk óráján. Adj Uram nekik örök nyugodalmat, És az örök világosság fényeskedjék neki. nyugodjanak békességben. Amen. Fogadjátok áldásomban az Anya Szent Egyház vigasztalását is, és a reményt az örökké valóságra. Áldjon meg titeket a mindenható Isten, az Atya, a Fiú és a Szentlélek, és ez az áldás legyen mindenkor és mindenütt veletek. Amen. Dicsértessék a Jézus Krisztus. Mindörökké.